Új programmal, új podcasttel jelentkezünk. Köszöntöm a hallgatókat és a nézőket. Ma, mintha csak folytatnánk a Cseperi György professzorral 2 hete megkezdett témát. De előtte ismét kérem, hogy aki idáig nem tette, szíveskedjék feliratkozni. Tényleg nem nagy dolog, már 400 000 feliratkozónk van, jelentem büszkén. Nekünk sokat jelent ez a feliratkozás, mert ezzel, ha másképpen nem, elismerik munkavégzésünket. Amennyiben a YouTube-on néznek bennünket, a képernyőnk alatt kissé balra a feliratkozás gombra és mellette a kis csengőre kell kattintani, de ha a Facebookon követnek, ott a képernyőn az oldalnyitó fotótól lejjebb, kissé jobbra található a követem gomb, azt kell megnyomni, köszönöm szépen, de azt is kérem, hogy osszák meg műsorainkat barátaik, ismerőseik között, ha tetszik, amit kapnak tőlünk, illetve aki teheti, támogassa is a műsorkészítést, például a patreon.com/Friderikus Podcast oldalon, vagy a képernyő alatti leírásban szereplő bármely támogatási lehetőséget alkalmazva. És akkor már is jön egy kis előzetes a mostani 2 interjúból, mert hogy ma előbb 2 beszélgetés lesz, majd azokat követi egy vita. Én ugye azért nem hiszek a zöld átállásban, mert hogy azok a feltételek, amelyek ehhez szükségesek, nem állnak rendelkezésre, úgy, mint az erőforrások, úgy, mint az idő, úgy, mint az energia. Tehát, hogy nincsenek meg a feltételei ennek, és hiányoznak azok a működő technológiák is, amelyek ezt az átállást lehetővé tennék. És tulajdonképpen azért is vagyok itt, hogy próbáljam felhívni a figyelmet arra, hogy az utolsó pillanatban vagyunk, és hogy tennünk kell valami olyat, ami ténylegesen tud rajtunk segíteni. A jelenlegi fenntartható energiaforrásunk nem tudja fedezni a jelenlegi szükségleteinket. És ez így van. De ebből az nem következik, hogy egy nem növekedő gazdasághoz ne tudnánk hozzáigazítani egyébként az energiaszükségletünket. Tehát, hogyha bővítenénk a fenntartható energia előállítását, akkor hozzá tudjuk igazítani a kínálatot a kereslethez szerintem. A második rész az, hogy mire van megoldás és mire nem, ebben is részben igaza van Andrásnak, mert ugye vannak olyan területek, ahol tudjuk a megoldást, egyébként ez inkább tipikusan az energia termelése, sokkal kevésbé az energia tárolása, meg mondjuk vannak megoldásaink épületek fűtésére, helyi közlekedésre, de valóban nem igazán körvonalazódott még a technikai megoldás, például a vasbeton kiváltására. Tehát van, ahol igen, van, ahol nem, de én ezzel együtt azt gondolom, hogy optimistának kell lennünk, mert hogy ezeken dolgoznak emberek, és az elmúlt évtizedekben meglepően messzire jutottak, és csinálni kell, aztán majd, ha elkezdtük volna 30-40 évvel ezelőtt, akkor sokkal messzebb jutottunk volna a technológiai megoldásokkal. Azt hiszem, hogy ez nem a teljes emberiség fog megsemmisülni, de potenciálisan 100 milliókban mérhető az áldozatok száma. Hát igen, de ez már akkor az összeomlás forgatókönyvet, ez tulajdonképpen nem hangzik túl jól. Hát enyhén szólva nem hangzik túl jól. Amit Zoltán mondott, az tulajdonképpen egy összeomlás. Én nem kerülném el ezt a szót. Szerintem ma azt kell mondjuk, konkrétan mondanunk kell az embereknek, hogy összeomlás az alternatíva. A növekedés az összeomlás, tehát szerintem nem szabad félnünk kimondani ezt a szót. Én nem félek egyébként, de ugye az a kérdés, hogy ugye említetted, hogy majd belátja tudományosan az emberiség, hogy ennek milyen okai vannak, és nem a másikra fog haragudni. Hát ennek én nem látom reális esélyét. Hát pont nem úgy működik a világ, hogy ne egymásra haragudjanak a nemzetek, és egymást kiáltsák ki bűnbaknak. Klímavész, világháborús veszélyek, világgazdasági összeomlás, civilizációnk végnapjai. Alig telik el nap, hogy ne hallanánk efféle borús előrejelzéseket, és mitagadás egyre gyakrabban közvetlenül is szembesülhetünk ezekkel az életünket egyre nagyobb mértékben befolyásoló jelenségekkel. Abban a tekintetben persze, hogy mekkora valójában a baj, de főként, hogy milyen esély van megállni, netán visszafordulni a valódi kockázatokkal kikövezett úton, még az esélyeket évek óta tudományos alapossággal kutatók sem mindig értenek egyet. Talán még abban sem, hogy a szükségesnek vélt alapvető és globálisan bevezetendő változtatásokat kiknek és milyen módon kellene kezdeményezniük, de még inkább, hogy hogyan kellene mindezeket véghez vinni annak érdekében, hogy ne rohanjon bele a világ és az ember az önmegsemmisítésbe.
Ebben az alapvető kérdésben itt és most természetesen mi sem tudunk majd mindenki számára megnyugtató módon dűlőre jutni, de mint állandó nézőink, hallgatóink rendszeresen megtapasztalhatják, időről időre kísérletet teszünk rá, hogy különböző szakembereket szólaltassunk meg, és ismertessük az ő egymástól hol jelentősen, hol kevésbé jelentősen eltérő álláspontjaikat. A mai alkalommal tárgykörben a jó egy éve egyszer már itt vitatkozott Gelencsér András vegyészmérnök légkörkutatóval és újdonsült vitapartnerével, Pogácsa Zoltán közgazdász szociológussal törekszünk külön-külön valamire jutni, azaz előbb helyzetet értékelni és a menekülési pályákat megjelölni, majd már egymás mellé ültetve őket, hagyom nézeteiket, megoldási javaslataikat ütközni. Először Gelencsér Andrást, a Pannon Egyetem rektorát, elismert légkörkutatót köszöntöm és kérdezem, illetve előbb rövid kivonatot adok életrajzából, mert bár itt járt nálunk jó egy éve, akkor Antal Miklós fizikussal, az ökológiai közgazdaságtan kutatójával vitatkozott civilizációnk összeomlásának aspektusairól, de nem árthat, gondolom, ha ismerettségünket felfrissítjük vele. Szóval, ami Gelencsér Andrást illeti. Vegyészmérnök légkörkutató, Kisvárdán született, 1966-ban 57 éves, apja belgyógyász, anyja gyerekgyógyász volt, Sopronban érettségizett, majd vegyészmérnökként kitüntetéssel végzett a Veszprémi Vegyipari Egyetemen. 5 évvel később ugyanitt szerzett PhD doktori címet. 1996 és 2005 között a Magyar Tudományos Akadémia levegőkémiai kutatócsoportjában tudományos főmunkatárs volt. 2002-ben lett az akadémia doktora, 2006-tól egyetemi tanár a Veszprémi Egyetem mérnöki karán, melynek előbb dékán helyettese lett, 2015-től pedig mind a mai napig a rektora. Levegőkémikusként a légkörben lebegő parányi részecskékkel és azoknak a globális éghajlatra gyakorolt hatásaival foglalkozik. Ő volt az első, aki felismerte a humusz kialakulásának folyamatát a légkörben. Eddig több mint 7000 hivatkozás történt tudományos írásaira. 2014-ben kitüntették a Magyar Érdemrend tisztikeresztjével, 2016-ban elnyerte a Veszprém megyei Prima Primissima díjat, 2017-ben pedig akadémiai díjban részesült. 2015-ben jelent meg Füstbe ment bolygó című ismeretterjesztő könyve a globális levegőszennyezésről, 2023-ban Ábrándok műveletében a fenntartható fejlődés korlátai címmel adták ki kötetét. Ami a családját illeti, 21 éves fia műszaki egyetemre jár, 16 éves lánya középiskolás, hobbija a kerékpározás. Jól mondtam. Igen. És csak egy évet öregettem én, ön csak fiatalodott, ugye? Na mindjárt belecsapva a témánkba, az elmúlt hónapokban is, mint korábban is többször újabb sokkoló cikkekkel, tanulmányokkal hívta fel a figyelmet a Föld kritikus helyzetére, de jó egy éve egy akkor önnel készült interjúban teljesen kilátástalannak látta az emberiség jövőjét, idézek is ebből az egykori írásából. A klímaváltozás már megállíthatatlan, nincs elegendő energia és nyersanyagforrás a fenntartható rendszerekre való átálláshoz, a túlfogyasztó urbánus civilizációnak csupán évtizedei vannak hátra. Szóval akkor is fölmerült bennem, és tulajdonképpen ez a kérdés azóta is foglalkoztat, amit most meg is kérdezek, hogy elsősorban taktikai okokból festette és festi mind a mai napig ennyire vészjóslónak a képet, arra gondolva, hogy csak ilyen erős tónusokkal lehet riadóztatni. Nem taktikázom egyáltalán, én ezt így gondolom, hogy ennek a civilizációnak ebben a formában, ahogy most működik, növekedésorientáltan nincs hosszú távú jövője. Ön rendre arra a végkövetkeztetésre jut, hogy ha az eddigi tempóban ugye ennyi erőforrást fogyasztunk, mint amennyit fogyasztunk, 1-2 évtizeden belül a civilizáció fenntartásához szükséges készletek kimerülnek, az alternatív energiatermelési módokra való átállásnak pedig ön szerint nincs meg a kellő nyersanyag fedezete, illetve ezeknek az energiaigénye túl nagy. Ezért annak az életformának, amit nyugati civilizációként jellemzünk, tehát
ahogy manapság élünk, egyszerűbben szólva, az önvéleménye szerint legfeljebb 15-20 éve van hátra, az átállásra pedig már nincs elég időnk. Elég nagy jólétben élünk, elég magasan vagyunk, tehát azért van miből visszavenni. Tehát az nem azt jelenti, hogyha most az erőforrások beszűkülnek, hogy itt minden elfogy, és éhen halunk. Le kell mondani bizonyos dolgokról, azokról, amelyeket most természetesnek veszünk. Lehet, hogy nem lesznek azok, de attól még elvileg van lehetőség egy emberhez méltó életre. Bár ebben az ügyben történt valami forradalminak titulált előrelépést, mert 2015-ben klímaegyezményt kötött a világ, amit mégiscsak elfogadott, ha jól emlékszem, 195 ország vezetője, de végül csak 185, erősítsen meg, ugye, annyi írta alá. Ennek a klímaegyezménynek a céljai mennyire váltak valóra? Egyáltalán mik voltak ezek a célok 8 évvel ezelőtt? Hát ugye az energia termelési módoknak az átalakítása, a fosszilis energiahordozók kivezetése, illetve a felhasználásuk mérséklése, az irány, tehát az, hogy 2050-re, 60-ra, század második felére lehetőség szerint minimális legyen az üvegházgázok kibocsátása emberi tevékenység által. Ezek a célok egyáltalán nem valósultak meg. Ugye az Energy Institute, ha jól mondom, 2022. évi globális energiafelhasználásról szóló jelentése a száraz valóságot tárja fel, azaz voltaképpen úgy tartják ezt a szakmában, hogy ez a Párizsi Klímaegyezmény ellenőrző mérlege, és ez a 2022. évi jelentés azt szögezi le, hogy az emberiség fosszilis energiafelhasználása adott évben hogy alakul. Ennek értelmében konkrétan mi a helyzet? A 2022-es évben a fosszilis energiahordozók égetéséből származó szén-dioxid kibocsátás az közel 1%-kal növekedett az előző évhez képest. Tehát nem hogy csökkent, hanem növekedett még nőtt is? Az előző évhez képest, és minden eddigi rekordot megdöntött. 2018-ban még a Covid előtt utolsó békeévben volt a legnagyobb a kibocsátás, ugye ezen a Covid, illetve az utána következő gazdasági nehézségek, válságok mérsékeltek, és most már meghaladtuk azt a szintet, ami ugye a Covid előtti időszakban. Tehát gyorsan utolértük magunkat idézőjelben. Visszapattantunk. Igen, de én mintha azt olvastam volna, hogy a klímaegyezmény hatására a fejlett országokban mintha mégis mérséklődött volna a szén-dioxid kibocsátás. Nem? Ez így van, viszont az ázsiai térség országai olyan mértékű növekedést produkáltak, amely ezt a csökkenést bőven ellensúlyozta, és ennek köszönhető a rekordkibocsátás. De mégiscsak az emberiség mintha mindig megtalálta volna a komfortját biztosító túlélési formát, épp ezért kérdezem öntől, hogy nem kellene hagyni, hogy ezúttal is spontán szembesüljünk a nehézségekkel, és rábízni magára az emberiségre, hogy a túlélési képességével rendezze át a világot, ne pedig nagy beavatkozásokkal. Fel kellene mérni azokat a lehetőségeket, amelyek reálisan megvalósíthatók, és azok mentén kellene elkezdeni a közös gondolkodást globálisan. Ugye ezek globális problémák, ezeknek nincs helyi megoldása, itt összefogásra van szükség, ugyanúgy, mint az ózon probléma megoldása esetén, ahol a világnak sikerült azért demonstrálnia, hogy erre képes. Amikor ózonjuk keletkezett ugye a Föld fölött, és végül is annak mi lett a megoldás? Egyáltalán spontán mód történt annak a megoldása? Egyáltalán nem spontán, az nemzetközi összefogással. Ugye az ózon esetében nem kellett lemondani semmiről. Tehát az, hogy kicserélik a légkondicionálókban a töltőgázt, az nem érdekli az embereket, teljesen mindegy, az életszínvonal ugyanúgy megmaradt. Amiről most beszélünk, az viszont egy életszínvonal csökkenés azokban az országokban, akik ehhez a magas fogyasztási szinthez hozzászoktak. Amennyiben szembenézünk a realitásokkal, globális szinten, tehát világméretekben lehet egyáltalán reális esélye a fosszilis energiahordozók, úgy mint szén, kőolaj, földgáz és így tovább kiváltásának, azaz, amit sokan mondanak a dekarbonizációnak, tehát a zöld átállásnak. Konkrétan szólva, miért tartja ön a globális zöld átállást pusztán csak illúziónak és nem megoldásnak? A gazdasági növekedés miatt. Ugye a gazdasági növekedést az emberiség eddig nem tudta elengedni, tehát ez a mai napig a jólét, meg hát tulajdonképpen a gazdasági teljesítménynek a mértéke. És ez hogy évről évre van egy növekedési kényszer. Így van. És ez energiafelhasználás növekedésével együtt jár. Tehát tulajdonképpen ezeket az alternatív energiatermelési módokat
nem a fosszilis energiahordozók kiváltására, hanem a többletnek a biztosítására használja fel jó részt az emberiség. Az energiafelhasználás szempontjából számottevő szektorokban ide számítjuk mondjuk a nehézipart, olajfinomítást, bányászatot, szállítást, repülést, hajózást, hadászatot, és így tovább. Létezik egyáltalán zöld megoldás, tehát karbonmentes megoldás? Elméletben létezik, de ipari megvalósításuk egyáltalán nincs ezeknek. Egyetlen példa sincs arra, hogy ezek a valódi gazdasági környezetben működnek ezek a technológiák. Mert? Mi ennek az oka? Hát ugye nagyon megdrágítaná a termelést. Tehát azt mondja, hogy a megújuló energiaforrások nem lennének képesek lépést tartani a felfokozott igénnyel. De akkor ön szerint mi a megoldás? Vannak-e már ma is mondjuk az emberiségnek olyan hadrendbe állítható, akár technikai eszközei, akár egyéb megoldásai, amelyek felhasználásával mégis elhárítható lenne a veszély, miközben nem vagy alig-alig kellene változtatnunk ezen a pillanatnyi jelenlegi életmódunkon? Ugye az energiatermelésben régi technológiákat vettünk elő, és használunk fel modern formájukban újra. Hát mondjuk a szélmalmok azok több ezer évesek. Most ugye szélturbinák vannak, ezek nyilván hatásfokukban talán jobbak, mint a korábbi szélmalmok voltak, viszont folyamatos energiaigénye lett az emberiségnek. Tehát nem elégszik meg azzal, hogy akkor van energiája, amikor fúj a szél, hanem tulajdonképpen az életünk szinte minden tevékenysége folyamatos energiaellátást igényel. Na de a szélen kívül még ott a nap, és még ezernyi olyan megoldást kínálnak ebben a pillanatban, ami azt mondja, hogy nem lenne alternatívája, illetve nem lenne kielégítő az energiaigényekre, a globális energiaigényekre? Hát ugye ezeknek az előállítása az ugyanúgy gyárakban történik, ezek a gyárak fosszilis energiát használnak fel, ugye ezek a nagy hőmérsékletű folyamatok. Miért ezeket nem lehet például kiváltani zöld energiával, ezeknek a gyáraknak az energiaigényét? Félreértés ne essék, ezek létező technológiák, ezek tudnak energiát termelni, nyilvánvaló, hiszen most is a világban óriási például napelem parkok működnek, és ezek valós technológiák. Ami nem tudnak, az a világnak a folyamatos energiaigényét stabilan, ahogy arra szükség van, kielégíteni. Tehát arra, hogy besegítsenek, arra ezek a technológiák elégségesek, de az energiatermelés teljes kiváltására ezek nem alkalmasak. És hát amit itt korábban említett, a globális fogyasztás drasztikus csökkentése, ami ugye kívánatos lenne, szembe megy totálisan a profit rövid távú maximalizálásában érdekelt globális gazdasági pénzügyi rendszerek és elit érdekeivel, ami szintén nem egy könnyen leküzdhető akadály. Hát igen, ez a legnagyobb baj, tehát hogy erre nem nagyon van szándék, mert akkor ki kellene szállni ebből a mókuskerékből, azaz hát ezt a fajta célt el kellene engedni, és egészen más szempontokat kellene előtérbe helyezni, hogy a profit nagyobb legyen, hogy a termelés volumene növekedjen, ezek nem fenntartható célok. El tudja azt képzelni, hogy akár csak egy ország népére ezt rá lehetne beszélni? Hát ha elengednénk az illúziókat, és az lenne a kérdés, hogy 15-20 év múlva vége a világnak, vagy most elengedünk bizonyos kényelmi funkciókat, lemondunk a jólét egy részéről, akkor szerintem a döntés mindenki számára egyértelmű lenne. A baj az, hogy az elsőt nem hiszik el. A másodikra meg nem nagyon képesek. Miről kéne lemondanunk annak érdekében, hogy a helyzet megnyugtató legyen? Hát ugye az, amit a Covid produkált, tehát egy néhány százalékos energiafelhasználás csökkenés, az kevés. Tehát ennél jóval nagyobb mértékű csökkenésre lenne szükség, azaz sokkal több mindenről kellene lemondani, mint amiről a Covid lemondatott bennünket. Tehát azért az is pedig elég sok társadalmi feszültséget okozott, és eléggé frusztrálta az embereket, amire szükség lenne, az valószínűleg még jobban frusztrálná. Ugye mindenki ezeket az egzotikus turista utakat szokta példának hozni, hogy hát azt anélkül nyugodtan lehetne élni. Ez igaz, csak ugye abból egy csomó ember él a világ másik felén, hogy a turisták oda mennek és pénzt költenek, nem is beszélve a légitársaságokról és az egyéb
szolgáltatásokról. Tehát az utazás mint olyat meg kéne szüntetni? Legalábbis ilyen távolságra? Hát ugye a repülés az köztudomású egy igen energiafaló ágazat, és nyilván erről senki nem mondana le, bár lehet, hogy azt mondaná, hogy más mondjon le, de én még azért szeretnék ide-oda elrepülni, tehát biztos, hogy ez nem menne könnyen. És nem is lenne könnyen kivitelezhető, mert nagyon sokak megélhetése múlik rajta. Ön vagy önök, mint tudósok addig jutottak el, hogy ez egy fenntarthatatlan élet, ami pillanatnyilag van a Földön, de arra önök se tudnak elfogadható választ adni, vagy segítséget a politikának, hogy mit kéne tenni annak érdekében, hogy mégiscsak ez a fenntarthatóság hosszabb távon legyen realitás. Most ugye a repülés példájára visszatérve, hogyha az árak fölmennének újra a csillagos égig, akkor azért nagyon sokan meggondolnák, hogy egyáltalán repülnének-e, és akkor tulajdonképpen politikai ráhatás nélkül tulajdonképpen meghoznák maguk ezeket a döntéseket. Igen ám, de azért itt megint csak újabb érdekek merülnek fel. A repülőtársaságok pénzt akarnak keresni, profitot akarnak termelni. De azért, ha az erőforrások beszűkülnek, és tulajdonképpen megdrágulnak mondjuk az energiahordozók, akkor erre a lépésre a repülőtársaságok is, meg az olajtársaságok is rákényszerülnek. Tehát előbb-utóbb a kényszer fogja ezt kiváltani, ön úgy gondolja, és ha a kényszer váltja ki, akkor már a politikai vezetés is könnyebben tudja erre ráhangolni a lakosságot. Most egy nagyon durvát fogok mondani, hogy az energiaárak növekedés az tulajdonképpen a fenntarthatóság szempontjából előnyös. Tudom, hogy ez eretnekség, és ugye... Hát, finoman szólva, igen. És ugye felhajtja az inflációt, és hát lehetetlen helyzetbe hoz családokat, de ha a fenntarthatóság oldaláról nézzük, akkor a felhasználás csökkenésén keresztül egy markáns áremelkedés az tulajdonképpen abba az irányba mutat, amiről mi beszélünk. Tavaly óta, amikor megismerkedtünk, gyakran jut az eszembe, hogy egy-egy írását, amikor olvasom, vajon nem zavarja, hogy sokan esetleg a klímakrízis és a fenntarthatóság nagy huhogójának minősítik önt a szélsőségesen pesszimista víziói miatt. Én azt gondolom, hogy a valósággal kell szembenéznünk, és a realitás sajnos ennyire kiábrándító, a valóság ennyire kiábrándító. Egy lépéssel sem megy tovább, mint ahol a valóság határa húzódik? Hát, ugye amiről beszéltünk, ezek tények, tehát ezek az elmúlt évnek a számai, és tulajdonképpen azért is vagyok itt, hogy próbáljam felhívni a figyelmet arra, hogy az utolsó pillanatban vagyunk, és hogy tennünk kell valami olyat, ami ténylegesen tud rajtunk segíteni. Ön után külön is megszólaltatom majd Pogácsa Zoltán közgazdász szociológust, aki a közelmúltban könyvet írt, Fenntartható gazdaság, vagy Társadalmi összeomlás címmel. Miben áll az alapvető nézetkülönbség önök között? Mert aztán a harmadik részben majd önöket összeeresztve egymással fognak egyeztetni, vitatkozni. Ő a zöld átállást lehetségesnek tartja, azt gondolja, hogy az emberiség tudja, hogy mit és hogyan kellene csinálni, szerintem nem tudja. Én ugye azért nem hiszek a zöld átállásban, mert hogy azok a feltételek, amelyek ehhez szükségesek, nem állnak rendelkezésre, úgy, mint az erőforrások, úgy, mint az idő, úgy, mint az energia. Tehát, hogy nincsenek meg a feltételei ennek, és hiányoznak azok a működő technológiák is, amelyek ezt az átállást lehetővé tennék. Na jó, hát akkor folytatjuk majd. Kis türelmét kérem önnek is, a nézőknek is. Támogatóink alig 15 másodperces üzenete következik, majd Pogácsa Zoltánnal folytatjuk, előbb tehát külön, aztán meg hármasban már Gelencsér Andrással, akit most láttunk. A műsor és a gyomor egészségének támogatója a Salvus Gyógyvíz. A hosszú, egészséges élet támogatója a Szent Györgyi Albert C-vitamin. Az egyedi lakberendezési ötletek otthona a kare24.hu. Folytatjuk Pogácsa Zoltán közgazdász szociológussal, akinek pár hete jelent meg Fenntartható gazdaság vagy Társadalmi összeomlás című könyve. De mielőtt ennek részleteibe belemennénk, az ő esetében is rövid életrajzot mondok.
Pogácsa Zoltán Budapesten született, 1974-ben, 49 éves közgazdász szociológus. Apja mérnökként, anyja közgazdászként dolgozott. 1985 és 92 között Kuwaitban járt angol gimnáziumba, majd a budapesti József Attila gimnáziumban érettségizett. Felsőfokú tanulmányokat az Eötvös Loránd Tudományegyetemen folytatott szociológia szakon, ahol 1999-ben szerzett diplomát kutatói szakirányon. 1997-98-ban Londonban, a Westminsteri Egyetemen politológiát és nemzetközi kapcsolatokat tanult. 99 és 2000-ben a Budapesti Közép-Európai Egyetem, a CEU hallgatója volt dél-kelet-európai tanulmányok szakon, majd 2001 és 2003 között a Budapesti Műszaki és Gazdaságtudományi Egyetem mesterképzésére járt gazdasági és pénzügyi szakon. 1998 és 2004 között Brightonban PhD tudományos fokozatot szerzett. Angolul, németül és franciául jól beszél, jelenleg a Soproni Egyetem Lámfalusi Sándor közgazdaságtudományi karának habilitált egyetemi docense. 6 könyv szerzője, köteteit magyar, angol és német nyelven írta. Szeret utazni és gyűjti a déli növényeket. Milyen déli növényeket gyűjt és mit kezd velük? Hát locsolom őket leginkább, minden, ami mediterrán vagy távol-keleti az jöhet. De ezeket útjairól hozza, vagy itt szerzi be? Ja, nem itt szerzem be, de emlékeztetnek az útjaimról. Mert hogy utazni szeret, ugye? Ha stimmelnek az életrajzi adatok, akkor vágjunk mindjárt mai beszélgetésünk tárgyának közepébe. Mindjárt az elején azt kérdezem meg, hogy ön is olyan pesszimistán látja az emberiség jelenét és jövőjét, mint vitapartnere Gelencsér András? Én is eléggé azt gondolom, hogy most már gyakorlatilag elfogadhatjuk azt, hogy azt a kritikus 1,5 Celsius fokos felmelegedést azt nem fogjuk időben, sőt egyáltalán megtartani, hanem túl fogunk rajta menni. A felmelegedés kezdetéhez képest 1,5 Celsius fok az, amire az ENSZ nemzetközi klímapanelje azt mondja, hogy ott mindenfajta ilyen visszafordíthatatlan folyamatok indulnak be, aminek drámai következménye lehet a társadalom, emberi társadalom. A világ jelenlegi globális problémáit a bevezetőben mondtam, klímavész, világháborús veszélyek, világgazdasági összeomlás, civilizációk végnapjai, tehát amiket itt felsoroltam, hogyan függnek össze az ön probléma felvetésével? Magyarán miért gondolja, hogy vagy fenntartható gazdaság, vagy társadalmi összeomlás egymás alternatívája? A nem növekedés gondolata mellett érvelek, és szerettem volna a magyar közvitákba bedobni a nem növekedés egyébként most már nemzetközileg eléggé elfogadott gondolatát, és a nem növekedésre először hallja az ember, én is így voltam vele, akkor van egy nagy ellenkezés, hogy a francba lehet olyan, hogy a gazdaság ne nőjön, hiszen hozzá vagyunk szokva hosszú évtizedek óta, hogy a növekedés az muszáj, hogy legyen a gazdaságban. De valójában szerintem be lehet bizonyítani, és én erre törekszem ebben a könyvben, hogy nem ez most már a dilemma, hanem az, hogy a kontrolláltan leállítsuk a gazdasági növekedést, vagy kontrollálatlanul összeomoljon az. Egyetlen egy adatot, hogyha mondhatok, ugye a 2016-os Párizsi Klímaegyezményben a világ összes országa megegyezett abban, hogy az üvegházhatású gázkibocsátást csökkenteni kell. Most ez egy dolog, hogy azóta folyamatosan nő ráadásul, de hogy ugye egy akkora világgazdaságnál, ami mai, már az a bajunk, hogy túl sok az üvegházhatású gázkibocsátás. Hogyha tovább nőnénk, évről évre 3%-kal nőne csak a gazdaságunk, akkor az évszázad végére 11-szeresére nőne ez a világgazdaság. Na most ugye azt senki nem gondolhatja komolyan, hogy egy olyan világgazdaság, aminek már most túl sok az üvegházhatású gáz kibocsátása, az 11-szeresére nőhet belátható időn belül. Tehát ha valaki azt mondja, hogy a nem növekedés gondolata naív, én erre azt mondom, hogy az naív, aki azt gondolja, hogy ez a növekedés folytatódhat. Ön szerint döntően újraelosztási kérdés a klímaválság, illetve annak megoldása. De hogy kell ezt érteni közelebbről? Az elmúlt évtizedekben gyakorlatilag ugye abban a hitben éltek az emberek, hogy a növekedés az mindenkinek jó lesz. Tehát azért hisz mindenki a növekedésben, mert azt gondolja, hogy az ő kis életében, meg a szegények életében ez kell ahhoz, hogy ez javuljon. De ez már réges-régen nem igaz. Az volt itt az elmúlt évtizedekben, gyakorlatilag a felső 1% azt mondta, hogy ameddig mindenkinek egy picivel jobb lesz, addig nem fogjátok megkérdezni azt, hogy nekünk miért ennyivel lesz jobb. Ha nem növekedés van, akkor nyilvánvalóan fókuszba kerülnek az elosztási kérdések, globálisan is, meg nemzetállamon belül is. Ki a hibás amiatt, hogy egyénileg, de társadalmi méretekben is pazarló életmódot folytatunk?
Tehát szerintem kontraproduktív az, amit az elmúlt évtizedekben ment, hogy így ujjal mutogattak az emberre, hogy te miért nem szelektíven gyűjtöd a szemetet? Te miért nem biciklizel? Te miért nem vagy vegetáriánus? Akire ujjal mutogatnak, azt szerintem pszichológiailag pont az ellentétét fogja csinálni. Tehát egyszerűen nem hasznos az, hogy egyéneket próbálunk felelőssé tenni, olyan dolgokat, ami egyébként túl kicsinek érzik magukat. De akkor kit tart hibásnak? Rendszer probléma van, tehát hogy azt kell végre megérteni, hogy itt bármennyire is, tehát ha szelektíven gyűjtjük a szemetet, biciklizünk, vegetáriánusok vagyunk, nem fogjuk tudni megoldani a klímaváltozást, és akkor sem, hogyha egyébként egyéni vállalatok tesznek mindenfajta zöld elkötelezettségeket, ez itt egy gazdasági társadalmi rendszer problémája sokkal nagyobb, mint egyénként bármelyikünk. A további növekedést miért tartja egyébként kizártnak? Illetve ebben a formációban nem lát-e annyi tartalékot, hogy a működési zavarokat és a vészhelyzeteket önkorrekciójával hárítsa el a világ? Egy hosszú top 10-es listája van a problémáknak. Elvileg oda el tudunk jutni, hogy üvegházhatású gáz kibocsátás nélkül működjön a gazdaság, tehát elvileg elképzelhető, hogy ezt a problémát megoldjuk, de azért azt hozzátenném, hogy az elmúlt évtizedek összes fenntartható energiája az nem kiváltotta a fossziliseket, hanem a helyébe jött. Tehát ezt nagyon kevesen tudják, mert látják a tájban a szélturbinákat, meg a tetőkön a szolárt, és azt hiszik, hogy ez kiváltja a fosszilis. De nem. A teljes világgazdaságot tekintve ez a tetejében nőtt. Akik szerelmesek a kapitalizmusba, mert hogy ilyenek is vannak, azok azt gondolják, hogy ugye ezt létrehozta a kapitalizmus ezt a problémát, majd meg is fogja oldani, mert valami fajta technológia majd létrejön. Én itt az egyik fejezetben megpróbálom ezeket a techno-optimista szcenáriókat sorba venni és megnézni, hogy miért nem működik. Az egyik azért nem működik, mert egyszerűen elfogyott az idő. Tehát, hogy erről is érdemes beszélnünk, hogy nagyjából az Európai Unió Copernicus programja szerint 7 év múlva el fogjuk érni ezt a 1,5 fokos felmelegedést, tehát nincs időnk rá. Ugye tipikus eset a fúziós reaktor. Ugye a fúziós reaktorban szoktak szerelmesek lenni, akik azt gondolják, hogy majd technológiailag megoldjuk ezt a problémát. Az iparági vicc az azt mondja, hogy a fúziós reaktor az, ami mindig 10 évnyire van innen, az 50-es években is 10 évnyire volt, meg a 70-es években, meg most is. Én remélem, hogy egyszer lesz fúziós reaktor, csak az még nagyon-nagyon-nagyon messze van, és addigra kicsúszunk az időből. A másik, ami elméletileg működhet, de nem nagyon skálázható, ez ugye a szénbefogás példa erre, ahol akár fákkal, akár ilyen erőművekkel akarunk szenet befogni, egyszerűen olyan mennyiségű erdőt kellene, csak az Egyesült Államok kibocsátását ellentételezni fával, a számítások szerint 2 India méretű területre lenne szükség, és ezt mondjuk 7 év alatt kéne megépíteni. Vagy ha mondjuk vesszük az erőműveket, amik befogják a szenet, a legnagyobb erőmű... Amikor azt mondja, hogy befogják, az mit jelent? Hát, hogy a kibocsátott széndioxidnak egy részét visszaszívja egy technológiai folyamat, ugye ez lehet fával, meg lehet egy technológiával. A legnagyobb ilyen erőmű, ami Izlandon működik, hogyha egy éves kibocsátását a világnak vesszük, akkor kb. 1-2 másodpercet szív vissza. Tehát, hogy töredéke van meg annak a kapacitásnak. Nem skálázható. A harmadik túl drága, nem tudjuk megcsinálni. A negyedik, vannak olyanok, amelyekkel mondjuk bizonyos problémákat megoldunk, de sokkal több problémát okozunk vele. Szóval, hogy szépen végigmegyek, és egyik ilyen technológia sincsen. Tehát, hogy ez egy illúzió, hogy ilyen technológiai fixekkel meg tudjuk oldani ezt a problémát. Na most ugye azt mondja, hogy 24. órában vagyunk, és már utalta az előző válaszainak egyikében, hogy globális összeomlás lehet gazdasági, politikai, társadalmi értelemben. Mi következik abból, ha nem változtatunk ebben az értelemben, gazdasági, politikai és társadalmi értelemben? Ha meghaladjuk a 1,5 Celsius fokot, és ugye eljutunk a 2-2,5-3 fok felé, akkor az egyik dolog, ami történni fog, az az, hogy a termőterületek visszaszorulnak. Itt azért behoznék egy nagyon fontos dolgot, a túlnépesedést. Tehát, hogy nem nagyon nehezen lehet erről beszélni, mert ugye a népesség kontrollálásának mindenfajta történelmi nagyon negatív tapasztalatai vannak, de nem lehet megkerülni ezt a kérdést, hogy a harmadik világban, számos országában ma írtózatosan nagy túlnépesedési problémáink vannak, és ugye a klasszikus példa, amit szoktak itt hozni, a Szíria esete. A Szíria a második világháború után egy 4 milliós ország volt, ami megnőtt egy 22 milliós országra, miközben a klímaváltozás miatt a termőterületek szűkültek. Ez egy
tökéletes recept a polgárháborúra. Az más kérdés, hogy aztán ez konkrétan mi az a szikra, amitől ez kirobban, de az évszázad közepére Nigéria lesz a világ legnagyobb országa, és egy csomó olyan Észak-Indiában, Tanzániában, Etiópiában, tehát nagyon-nagyon szegény országokban olyan népességrobbanás párosul a termőterületek szűkülésével, hogy elkerülhetetlenül több százmilliós menekült válságra kell számítani, amiből az következik, hogy ma is gyakorlatilag mit látunk, azt látjuk, hogy a fejlett világ egy ilyen lakóparkszerűvé vált, ahol ilyen nagy falakkal védjük a befelé igyekvőktől magunkat. Ennek voltak, ugye a 2015-ös menekült válságnál láttuk, hogy volt egy változata, hogy akkor kerítést építünk, és vízágyúkkal visszaverjük, a másik változata meg ez a Wir schaffen das Willkommenskultúr, gyertek, mert Németországnak szüksége van a munkaerőre. Ez 1,5 millió embernél működött, de több 100 millió embernél, a Gallupnak van egy migrációs indexe, azt mérik, hogy több 100 millió ember kényszerül és készül ma már arra, hogy délről északra vándoroljon. Ez egész egyszerűen olyan, hogy mondjam, eddig nem látott népességvándorlást okoz, és ez csak az egyik ilyen. A másik ilyen például ugye az anyaghasználat. Tehát, hogy azok az anyagok, amelyek kritikusak, akár az elektronikai technológiához, akár a zöld átmenethez is egyébként, kobalt, nikkel, lítium, ismertek ezek az anyagok, ezeknek egy jelentős része Afrikában van, egy másik része Kínában van, ugye nyugat éppen válik le Kínáról, Afrika egyre inkább elszigetelődik, ugye klasszikus példa, hogy a franciák atomerőművel működtetik az energetikai rendszerük nagy részét, de saját atomuk nincsen. Tehát ők az atomot Afrikából hozzák be az egykori gyarmataikról, oda megy szépen az idegen légió, ott gyakorlatilag pacifikál egy pici területet, miközben egyébként az ország egészében polgárháború van, és ma ezt még meg tudja csinálni, de óriási kérdés, hogy egy népességrobbanás és egy klímaváltozás után képesek lesznek-e erre, hogy ezeket az anyagokat beszerezzék. Szerintem nem. Azt értem tehát, hogy a világ folyamatos növekedése fenntarthatatlanná válik, a véges nyersanyagkészletek, azaz erőforrások meg, amit említett a klímaváltozás következmény miatt. A növekedés helyett ön ugye a nem növekedés és a javak újraelosztását tartja megoldásnak. Egyszerűen fogalmazva ez, illetve ezek mit jelentenek? Nagyon sokan abban az illúzióban vannak, hogy itt a Föld eltartó képessége az végtelen, vagy legalábbis azt a mennyiségű embert el tudja tartani. Egy Václav Smil nevű cseh-kanadai klímatudóst idézek itt, aki azt mondja, hogy ha nem használnánk műtrágyát, és csak hetente egyszer ennénk húst, tehát még nem is teljes vegetáriánus, csak mondjuk hetente egyszer ennénk húst, akkor körülbelül egy ilyen 3-4 milliárd ember tudna eltartani a Föld. Azért probléma a műtrágya, mert ugye a műtrágya az egyik legnagyobb üvegházhatású gáz kibocsátó. Tehát nyilvánvalóan a műtrágyás mezőgazdaságot abba kéne hagyni. Ma vagyunk 8 milliárdan, és az ENSZ előrejelzése szerint valahol 10,5 milliárd környékén fog tetőzni a világ népessége. Tehát ma dupla annyian vagyunk, mint amennyit a Föld el tudna tartani fenntarthatóan, és 2,5-szer annyian leszünk, és még nem látjuk, hogy hogyan lehetne visszajönni egy fenntartható szintre. De ezt a nem növekedést a világ fennálló rendjének és igen bonyolult érdekstruktúrájának figyelembevételével, ezt el lehet érni? Ez nem megy szembe a kapitalizmus lényegével, amely egyfelől ugye mindig együtt létezett más termelési módokkal, másfelől összhangot teremtett az emberek vágyaival, meg értékeivel. Tehát ami ennyire összenőtt az ember társadalmi fejlődésével, azzal csak úgy le lehet számolni? A kapitalizmus abban különbözik az előtte levő rendszerektől, meg remélhetőleg az utána lévő rendszerektől is, hogy ez a növekedésnek a rendszere, de ezt én vitatom, hogy az ennyire összenőtt volna, hogy egy egész évet veszünk az ember történelmének, hogy gyakorlatilag az utóbbi pár másodpercben kezdtünk el növekedni. Vannak ilyen gyönyörű hokibotábrák, amik azt mutatják, hogy hosszú időn keresztül semmi, aztán egy lassú növekedés, és az utolsó 3-4 évtizedben gyakorlatilag ez a növekedés
átvált majdnem, hogy függőlegessé. Tehát, hogy ez az elmúlt pár évtizednek a hozománya, hogy ilyen írtózatosan gyors növekedés van. Akkor úgy kérdezem, hogy a nem növekedéstől nem lesz mindenkinek rosszabb? Hogyha egy pszichológust megkérdezünk, hogy mire vágynak az emberek, azt fogja mondani, hogy biztonságra, szeretetre, méltánylásra, elfogadásra, ilyenekre vágynak. Nem növekedésre vágynak. Az emberek nem érzik jól magukat ebben a rendszerben. Tehát mindig az a feltételezés, hogy ezt a rendszert az emberek szeretik, de hát ugye tömeges a depresszió, tömeges a stressz, tömeges a szerhasználat, Amerikában a hangulatjavítók, de Magyarországon is. Tehát, hogy ezt nem szeretik az emberek, ami most van. Szívesen váltanának, ha adnának nekik egy alternatívát, ahol nem kellene ezt csinálniuk, amit most csinálnak. Ha ezt az alternatívát nézzük, mire lenne szüksége az emberiségnek? Egyáltalán hogyan alakulna át az emberek életmódja, milyen technológiai és anyagi szükségletekkel járna ez? Ugye említettem már a műtrágya helyett az organikus mezőgazdaságot, ugye az épületeknél a nagyon-nagyon nagy probléma a vasbeton, mert ugye a cementgyártás és az acélgyártás az nagyon-nagyon nagy üvegházhatású gázkibocsátással jár. Óriási probléma a közlekedés, a fűtés. Ezekre némelyikére megvan a válaszunk, tehát hogy az energiaforrásoknál úgy néz ki, hogy már tudjuk, hogy miből kellene energiát, némelyiknél nem, tehát mondjuk az építkezésnél és a mezőgazdaságnál egyelőre nem annyira van meg, de ezzel együtt azt mondom, hogy ezek a technológiai fenntarthatósági gondolatok, ezek előrébb tartanak, mint ennek a társadalmi vetülete. Honnan lehetne egyáltalán beindítani a szükségesnek ítélt változásokat? Szóval miként kellene felkészíteni a társadalmakat arra, hogy nagyobb gazdasági és társadalmi földrengések nélkül vészelhessünk át egy remélt átalakulást, illetve kibontakozást? 20-30 évvel ezelőtt ott tartottunk, hogy az emberek nagy része elutasította a klímaváltozást, azt egy ilyen butaságnak tartottam. Ott tartunk, hogy a legtöbb országban ma már azért elfogadják, hogy ez van. Most az emberekben a kérdés, hogy na jó, de mit kéne csinálni? A következő az lenne, hogy minél szélesebb társadalmi közegben elmagyarázzuk, hogy mi az, amit kéne csinálni. Az utána a következő lépés pedig az lenne, hogy az így módon tudatukra ébredt emberek rászorítanák a politikusokat, hogy tényleg érdemben csináljanak valamit. Tehát, ahogy ugye Greta Thunberg mondja, ne csak dumáljanak a zöld átmenetről, hanem kezdjék el csinálni. De hogyan lehet? Ön bízik annyira az emberekben, meg az emberi öntudatban, cselekvőképességben, és még hosszan sorolhatnám, hogy erre rá tudnák szorítani a közemberek a társadalom irányítóit? Narana Acemoglunak, a híres török-amerikai közgazdásznak van egy új könyve, ahol bemutatja az elmúlt 3-4 évszázadnak az ilyen típusú technológiai váltásait, és mindig az történt, hogy először a technológiai váltás rosszat okozott a társadalom többségének. Lásd például a gőzgépet, aminek egy Dickensi kapitalizmus jött utána, akkor az emberek összejöttek, csináltak szakszervezeteket, meg szociáldemokráciát, és jóléti állam lett belőle. De ezekből 20 ilyet írnak le a könyvükben Acemogluék, tehát az elmúlt évszázadok erről szólnak, hogy technológiai váltás az rosszat okoz, az emberek összefognak, és kontrollálják, társadalmilag kontrollálják a technológiát. Na akkor egy másik megközelítésből, és a politikai vezetőket nem úgy ismerjük, mint akik mindig az aktuális hatalmi praktikáikat váltják valóra, távlatos célokkal, hát nem olyan nagyon szeretnek foglalkozni. Abszolút így ismerjük a politikusokat, de megint csak ugyanazt tudom erre mondani, hogyha megnézzük az elmúlt évszázadok történetét, ha elég sok ember összejön és létrehozza azokat az összefogásokat, amelyekkel a politikusokat rászorítja, hogy váltsanak, a politikus annak kénytelen reagálni ilyen vagy olyan formában arra, hogyha elég sokan követelnek valamit. Én nem nagyon látok más utat. Hogyan lehet eljutni a fenntartható berendezkedésig? Pontosabban van-e még erre kellő idő? A kellő idő nincsen, abban az értelemben, hogy ugye a 1,5 fokot mondtam, hogy meg fogjuk haladni, de az, hogy meghaladjuk a 1,5 fokot, az nem azt jelenti, hogy akkor el kell engedni ezt a történetet, hogy akkor ez nem történt meg, innentől bármi mehet, de minél
távolabb kerülünk ettől a céltól, annál drasztikusabb váltás és annál gyorsabb váltásra van szükség. Tehát futunk ki az időből, de az ilyen típusú beszélgetések, amiket most folytatunk, ezek tudatára ébresztik az embereket, ettől jönnek rá arra, hogy nekik cselekedniük kell, hogy ez nem egy egyéni probléma, hogy azzal nem oldjuk meg a helyzetet, hogyha szelektíven hulladékot gyűjtünk, hanem másokkal össze kell fogni, és rá kell szorítani a politikusokat, hogy cselekedjenek. Hogyan nyer szervezeti kereteket, illetve a szervezeti keretek hogyan nyernek erőt ezeknek kifejezésére? Számtalan dolog van, a zöld politikai pártok, a civil szervezetek, az ilyen típusú médiabeszélgetések, a szavazás, amikor az emberek helyi ügyekben ugye eldöntik, hogy az önkormányzat mibe fektesse a pénzét, mit fejlesszen, mit ne, a parlamenti, az Európai Uniós szint, a nemzetközi szintet, hogy ez egyfolytában folyamatosan minden beruházásunknál, minden döntésünknél fölmerül ma már ez a kérdés. Tehát egyszerűen megkerülhetetlenné vált a fenntarthatóság, és ezt mindenki érzi egyébként. És gondolom, hogy ez nagyon sok pénzbe is kerül ez az átalakulás. Miből lenne meg ennek az anyagi fedezete? Az egyik ez a fizessenek a gazdagok, tehát hogy jó megadóztatjuk a gazdagokat, és azt visszaforgatjuk. Szerintem ez egy illúzió, tehát hogy ez a Godóra várva esete, a gazdagok nem fognak akarni többet fizetni. A másik lehetőség szemben azzal, amit Margaret Thatcher híres módon mondott, hogy az államnak nincsen saját pénze, az adófizetők pénzéből gazdálkodik, mert ennek pont a fordítottja az igaz, az államnak van saját pénze, az állam ugyanis pénzkibocsátó. A magyar állam is pénzkibocsátó. Ha a magyar állam ma működtetne egy épületszigetelési programot, amire írtózatosan nagy szükségünk lenne, mert hogy a magyar épületek 3/4 az alatta van a szigeteltségi standardoknak, tehát hogy a magyar állam nyilvánvalóan ez pénzbe kerül, kiadásokat növel. Ezt gyakorlatilag kamatmentesen meg tudja finanszírozni a jegybank, mert hogy a jegybank pénzt tud teremteni. Aki főáramú neoklasszikus közgazdaságtan tanult egyetemen, annak most megszólal egy ilyen sziréna a fejében, hogy infláció. Még az enyémben is. De ez nem így van. Ugye John Maynard Keynes, a híres brit közgazdász mondta, hogy amit meg tudunk csinálni, azt meg is tudjuk finanszírozni. Tehát, hogyha egy pénz egy hamburger, 2 pénz 2 hamburger, 3 pénz 3 hamburgert. Infláció akkor van, ha 4 pénz kerget 3 hamburgert. Magyarul, ha több pénz van, mint amennyi kibocsátás, mint amennyit meg tudunk termelni. De ha tudunk még egy hamburgert termelni, akkor nincsen infláció. És ugyanez igaz a zöld dolgokra is, tehát hogyha létre tudunk hozni mondjuk épületszigetelést, már pedig Magyarország van azon a technológiai szinten, hogy tudunk épületszigetelni, akkor ez nem fog inflációt okozni, mert az új pénz új kibocsátással párosul. Tehát nem kerget több pénz ugyanannyi kibocsátást. Tehát szebbek lesznek a városaink, nagy segítség ez a magyar családoknak, kevesebbet kell költeniük energiára. A Magyarország sokkal kevesebb energiaimportra szorul, fenntarthatóbbak leszünk, hozzáteszünk a fenntarthatósághoz, és mindemellett még munkahelyeket is teremtünk. Miért ne csináljuk? Na de az ilyen egyszerű, akkor miért nem csinálja ezt a politika? De egyébként csinálja, amikor ugye a Covid jött, és ugye hirtelen rengeteg lélegeztetőgépre volt szükség, akkor például a brit jegybank bejelentette, hogy a brit kormány vegyen csak nyugodtan bármennyi lélegeztetőgépet, mert a jegybank monetáris finanszírozással hajlandó lesz kifizetni azt a cechet, amibe ez kerül. Ha ezt a Covid alatt meg tudjuk csinálni a lélegeztetőgépekkel Nagy-Britanniában, akkor a zöld átmenettel is meg tudjuk csinálni. Ahogy ebben a legújabb könyvében is fogalmaz meg, ahogy itt is mondja, a feladat ma, tehát a zöld átmenet megvalósítása. Csak hogy ma esti mondjuk úgy vitapartnere Gerencsér András szerint a megújuló energiaforrások, napelemek, szélturbinák, és még hosszan lehetne sorolni, kapacitása ma a világon nincs annyi, hogy a globálisan szükséges energiamennyiséget meg tudnák termelni, tehát nem sok értelme van zöld átmenetről beszélni, ráadásul, hogy ugyancsak Gerencsér András fogalmaz, az energiafelhasználás szempontjából számottevő szektorokban, úgy mint nehézipar, olajfinomítás, bányászat, építőipar, szállítás, hajózás, repülés, hosszan tudom még sorolni, karbonmentes megoldása ezeknek nincs is. Akkor a jelenlegi fenntartható energiaforrásunk nem tudja fedezni a jelenlegi szükségleteinket. És ez így van. De ebből az nem következik, hogy egy nem növekedő gazdasághoz ne tudnánk hozzáigazítani egyébként az energiaszükségletünket. Tehát, hogyha bővítenénk a fenntartható energia előállítását, akkor hozzá tudjuk igazítani a kínálatot a kereslethez.
szerintem. A második rész az, hogy mire van megoldás és mire nem, ebben is részben igaza van Andrásnak, mert ugye vannak olyan területek, ahol tudjuk a megoldást, egyébként ez inkább tipikusan az energia termelése, sokkal kevésbé az energia tárolása, meg mondjuk vannak megoldásaink épületek fűtésére, helyi közlekedésre, de valóban nem igazán körvonalazódott még a technikai megoldás, például a vasbeton kiváltására. Tehát van, ahol igen, van, ahol nem, de én ezzel együtt azt gondolom, hogy optimistának kell lennünk, mert hogy ezeken dolgoznak emberek, és az elmúlt évtizedekben meglepően messzire jutottak, és csinálni kell, aztán majd, ha elkezdtük volna 30-40 évvel ezelőtt, akkor sokkal messzebb jutottunk volna a technológiai megoldásokkal. Ha csak a magyar realitásokat nézzük, nemzeti szinten van-e annyi potenciál a hazai szél, nap és geotermikus energiában, amellyel legalább saját magunkat el tudnánk látni? Sokkal optimistábbnak kell lennünk a saját potenciálunkat tekintve, mint amilyenek szoktak lenni az emberek. Erre a kedvenc példám ugye a szolár, amiről még 4-5 évvel ezelőtt is azt mondták, hogy Magyarországnak nincs szolár potenciára. Napelemek. Aztán ugye azt láttuk, hogy a napelem boom után, amit az elmúlt években megtörtént, ezen a nyáron például nagyon-nagyon nagy részében a nyárnak a napelemes energiatermelésünk az meghaladta Paksnak a termelését. Ezt kevesen tudják, de ez így volt áramtermelésben. Ez azt jelenti, hogy túl pessimisták voltunk a saját potenciálunkkal kapcsolatban. Nekem meggyőződésem, hogyha a szélenergiát, a geotermikust, a vízenergiát mind használnánk, akkor meglepődnénk a saját potenciálunkon, de ráadásul nem is kell nemzeti keretekben gondolkodni, meg nem is szabad nemzeti keretekben gondolkodni, mert fenntartható energiapolitikát ilyen nagy régiók csinálnak, mint Kína, meg az Egyesült Államok, és nem véletlen, hogy az Európai Unió csinál közös átmenetet, zöld átmenetet és fenntarthatósági politikát. Tehát ma már az a kritikus kérdés, hogy azokat a hálózatokat, energetikai hálózatokat, amelyek összekötik Európát keresztbe kasul, ezeket tudjuk-e olyan gyorsan fejleszteni, hogy azt az extra energiát, amit termelünk, tehát már nagyon sokszor előfordult, hogy Németország például túltermelt zöld energiában, és mondjuk ráengedte szerencsétlen Belgiumra, és a belgák meg tiltakoztak, hogy ennyi energiát ne adjatok ide át. Tehát ma már ez elosztási kérdés az országok között, és ha Magyarországon éppen nem süt a nap, attól még mondjuk az Északi-tengeren simán fújhat a szél, és akkor erre jön az energia, de aztán meg visszafelé. Tehát nekünk összeurópai energiapolitikában kell gondolkodnunk. És összeurópai energiahálózatban, ha jól értem. Így van. Ön szerint mindennek a megvalósításához csak az elhatározás hiányzik az országvezetőkből, vagy a világpolitikusaiból? Szerintem elsősorban az elhatározás hiányzik, ahhoz meg ugye a társadalmi nyomás hiányzik, hogy ez az elhatározás megszülessen, és hogyha ez az elhatározás megszületne és csinálnánk, akkor egyébként szerintem egy csomó minden közben világossá válna és kiderülne. Tehát tele van az életünk ilyen példákkal, hogyha el se kezdünk valamit, akkor nem tudjuk meg, hogy meddig jutunk. Ahhoz, hogy tudjuk, hogy meddig jutunk, ahhoz el kell indulni. De ez egy, hát legalábbis kívülről nézve roppant lassú folyamatnak tűnik, ráadásul, ha a világországainak nagy részét nézzük, nem is demokrácia, akkor miben lehet bízni? Két ilyen vezető nagyhatalom van zöld átmenetben, az egyik az Európai Unió, ami dominánsan demokratikus országokból áll, a második pedig érdekes módon Kína. Mind a két térségnek megvannak a problémái, Kína még ma is nagy arányban szénalapú, de mondjuk szolártechnológiákban, vagy a városok levegőjének a kitisztításában, vagy gyorsvasútban, tehát a rettentő sok területen Kína elképesztő eredményeket ért el, pedig az egy autoriter rendszer. Szerintem az, hogy konszenzus van egyrészt a klímatudósok között az ENSZ klímapaneljével, másrészt megszületett a Párizsi Klímaegyezmény, ez azt mutatja, hogy egy olyan tudatossági szintre ébredt a világ egésze, összes országa, ahol ma már a klímaváltozás elutasítása az nagyjából a holokauszt tagadással egyszintű periférikus ügy, és mivel 80 évvel máig vannak holokauszt tagadók, sose lesz 100%, tehát hogy azt ne várjuk már, hogy mindenki elfogadja
a klímaváltozást. Mindig lesznek tagadók, de a világ többsége és az országok többsége ma már beállt, együttműködik, és ma már nem ez a kérdés, hanem az a kérdés, hogy akkor cselekedünk-e. Ön a könyvében azt is elég alaposan megindokolja, hogy a teljes zöld átállást, amiben hisz a politikai vezetés és a nagyvállalatok összefonódása blokkolja. Ezt hogy kell érteni? Mondok egy konkrét példát. A világ energetikai cégeinek bizonyított gáz és olaj tartalékai már ma nagyobbak annál, mint amit valaha elégethetnénk a klímaváltozás miatt. Ennek ellenére az OECD országok kormányai évről évre a GDP több százalékpontjával támogatják nettóban ezeket a fosszilis cégeket, hogy új lelőhelyeket fedezzenek fel és tárjanak fel. Most ez egy abszurdum. Tehát ezt a pénzt nyilvánvalóan a zöld átmenetre kéne költeni. Miért van az, hogy ennek ellenére a fosszilis cégeket támogatjuk? Azért van, mert ezek a fosszilis cégek a politikusok legnagyobb donorjai. Tehát még demokratikus rendszerekben, mint az Egyesült Államok, exponenciálisan növekszik a kampányköltés, és ha megnézi az ember, hogy kik a legnagyobb kampánydonorok az Egyesült Államokban, akkor kampánytámogatók, igen. Kampánytámogatók, fosszilis cégek, bankok és digitális cégek. Ezért. És ön azt tényleg el tudja képzelni, hogy tovább hangot adjak a saját kétségeimnek, hogy a globális elit az eddigi elosztási rendről majd lemond, hiszen ez a jelenlegi elosztási rend mégiscsak nagyon jó neki, ő ennek a legfőbb haszonélvezője. Szóval ön tényleg optimista ezt illetően is? Thomas Piketty francia közgazdász azért robbant be a közgazdaságtanba, mert először hozott arra empirikus adatokat, brit, francia, amerikai adóhivatali adatokat, hogy gyerekek, itt valami elképesztően más történik, mint korábban. Itt ő úgy hívja, hogy a szupergazdagok gazdagodtak, és a világ népességének a legnagyobb része ezzel rosszul járt. Ma már tel is tele van a sajtó ezzel, hogy milyen irdatlanul igazságtalan az a gazdasági rendszer, amiben vagyunk. Én nem tudom elvárni a társadalomtól, hogyha ugye a sajtó, a tudomány nem hozza az adatokat, akkor honnan tudták volna, hogy mi történik velük? Azt hitték, hogy ugyanaz történik, mint a jóléti államok korszakában az 50-es, 60-as, 70-es években, amikor még igaz volt az, hogy a gazdasági növekedés mindenkinek javította a sorsát. Ha jól értem, önök Gelencsér Andrással addig a pontig egyetértenek, hogy ez így tovább nem mehet. Abban is egyetértés van, hogy a növekedés leállítása a megoldás, csak az ahhoz vezető utat látják különbözőképpen, ugye? Hát amit én olvastam Andrástól, meg amiket láttam vele interjúkat, ő azt mondja, hogy ma nincsenek meg ezek a technológiák, de nagyon sok helyen szerintem ő is elismeri, de hát ezt majd mondja elő, hogy meg lehet találni ezeket, és már némelyik része ma is megvan egyébként. Na jó, hát akkor érdekes vitának nézünk elébe, a folytatás nem több, mint 30 másodperc múlva, amikor már mindkét vendégünk itt ül, addig támogatóinknak adom át a szót. A hosszú, egészséges élet támogatója a Szent-Györgyi Albert C-vitamin. Szalvusz gyógyvíz. Eredeti forrás a nagymama is, aki mesélt róla, és mindenki a városban, aki éppen szalvusszal enyhíti a gyomorégés, a saftútengés panaszait. Szalvusz gyógyvíz. Care Design. Az egyedi lakberendezési ötletek otthona. Care24.hu. Két vendégünk már együtt ül itt, Gelencsér András légkörkutató, vegyészmérnök és Pogácsa Zoltán közgazdász szociológus. A kettőjük közti vitával folytatjuk a podcastet. Annak érdekében, hogy ne legyen partalan és szétesve ez a rész sem, az lesz a koreográfia, hogy én bizonyos szempontokat, kérdéseket felteszek, amelyek nyomán vendégeink kifejthetik véleményüket, eltérő álláspontjaikat, de adott kérdésben mondjuk egyetértenek, abban az előzőleg elhangzottakat már nem szükséges nyomatékosítani, azaz megismételni. Onnan indítanám az egészet, hogy önök között, mind a kettőkkel megbeszéltem az első részben, hogy mi a különbség, már hogy véleménykülönbség. A véleménykülönbséget azért kérem szépen röviden foglalja össze, hogy önnek mi az álláspontja, és azzal szemben pedig Pogácsa Zoltánnak. Én azt állítom, hogy a zöld átállás abban a formában, ahogy a világ elképzeli, fizikailag és matematikailag sem lehetséges. Alapvetően azok a forgatókönyvek, amelyek azzal számolnak, hogy az évszázad közepéig le tudjuk a meglevő energetikai infrastruktúrát cserélni, azok kivitelezhetetlenek azért, mert az új
energetikai infrastruktúra legyártásához a fosszilis energiahordozókat tudjuk jelenleg használni, hiszen a világgazdaság jelenleg 82%-ban ezeken alapul. Én azzal egyetértek, hogy nem fogjuk az évszázad közepéig ezt megcsinálni. Nagyon messzire vagyunk ettől, és azzal is egyetértek, hogy ahhoz, hogy a zöld átállás megvalósuljon, ahhoz az előbb növekednie kell a gazdaságnak, és ez több üvegházhatású gázkibocsátással jár ez alatt az idő alatt, de ebből nem következik az, hogy egy fenntartható társadalom hosszabb távon ne lenne lehetséges. Ebből csak az következik, hogy ezt a bűvös 1,5 Celsius fokot ezt nem fogjuk tudni tartani, hanem valószínűleg remélhetőleg 2-3 foknál, de meg fog történni ez az átállás. Az éghajlatváltozás célját, a 1,5 fokot azt nem fogjuk tudni elérni. A 3 fok a jelenleg a legvalószínűbb forgatókönyv, de lehet, hogy annál is rosszabb lesz. Viszont az erőforrások tekintetében kérdéses, hogy a teljes átállásnak meg lesz a fedezete. Ez nagyon sok mindentől függ. Az energetikai infrastruktúra legyártása olyan speciális nyersanyagokat igényel, amelyeknek a készletei korlátosak, és úgy, mint lítium, kobalt, ritka földfémek. És ezek mihez kellenének? Hát ezek a napelemek, a szélturbinák, a akkumulátorok és az egyéb eszközöknek a legyártásához. És hogy amennyiben nem történik meg technológiai áttörés, akkor bizony ezeket a fémeket kellene használni, amelyekből a készletek korlátosak, és egyáltalán nem biztos, hogy ezt az átállást támogatni fogják. Ezért mondja azt, hogy tehát a zöld átállásnak ilyen értelemben nincs létjogosultsága? Mindenképpen a fosszilis tüzelőanyagoktól meg kell szabadulni, hiszen ezek előbb-utóbb elhagynak bennünket, már csak ezért is. Már hogy kifogynak a készletek? Így van, hiszen ezek szén, olaj, gáz. Hogyne, hát ezek közismerten nem megújuló energiaforrások, és ezeknek a készletei, ugye erre már a múlt század közepén figyelmeztettek, ezek előbb-utóbb ki fognak merülni. De hasonlóképpen a nyersanyagok is véges készletek, hiszen ugyanolyan erőforrások, a geológiai időskálán hozta őket létre a természet, ezeket ugyanúgy el fogjuk használni, ahogy a fosszilis energiahordozókkal tesszük. De ez a zöld átmenetnek egy olyan koncepciója, ami azt feltételezi, hogy a kapitalista növekedésorientált rendszer az folytatódik, akkor kifogyunk belőle. És ezért kell átállni egy nem növekedő rendszerbe, mert akkor viszont ugye azt fogjuk csinálni, hogy ezeket az anyagokat újra hasznosítjuk, amennyire tudjuk. Nyilván nem a földgáz meg a szenet, mert azon túl kell lépni, hanem azokat az anyagokat, amelyek ahhoz kellenek, hogy ezeket a megújuló technológiákat működtessük. Ez nagyon sok feltételezésre épül azt, amit mondok, limitálni a népességet, limitálni a fogyasztást, nem növelni a GDP-t, csökkenteni az egy egységnyi GDP-re eső energiahasználatot, ilyeneket jelent a nem növekedés, de csak ez az a rendszer, ami fenntarthatóvá tud minket tenni. Na de ha jól értem, akkor ön a zöld átmenettől elrugaszkodik, és azt mondja, hogy ennek a perspektíváit ön nem ismeri el, vagy legalábbis azon időszakon belül, ameddig ennek az átállásnak meg kell történni, nem látja a realitását. Igen, hát ez nem ellentmondás, mert ugye itt már kitoltuk az időtartományt, tehát itt most már nem a század közepéről beszéltünk, hanem arról, hogy ez majd valamikor bekövetkezik. Na de van annyi időnk? Tehát pont ez a kérdés. Nincs valószínűleg. És akkor? Hát akkor bajba leszünk, mert hogyha ezt nem tudjuk megvalósítani, akkor tulajdonképpen a társadalom működésének az alapjául szolgáló infrastruktúrát nem fogjuk tudni fenntartani. Hát úgy, mint például élelmiszertermelés, vagy mobilitás, vagy ami a világgazdaságot működteti. Ha konkrét számokban gondolkodunk, akkor ugye most az van, hogy 1,5 Celsius fokig nincsenek visszafordíthatatlan folyamatok. Az Európai Unió Copernicus programja szerint nagy valószínűséggel olyan 2030 környékén fogjuk ezt elérni. Tehát iszonyatosan közel vagyunk ahhoz, hogy ezt elérjük. Onnantól elkezdődnek ezek a visszafordíthatatlan folyamatok. Tehát egyre rosszabb és rosszabb és rosszabb lesz. De ugye ez megint nem azt jelenti, hogy akkor ezt ne csináljuk, és azt mondjuk, hogy ez elment ez a vonat, hanem ez azt jelenti, hogy egyre drámaibb változásokat kell majd csinálni, radikálisabb beavatkozásokra lesz szükség. Olyan 2-3 Celsius fok környékén fog odáig eljutni az emberiség, hogy tudatára ébred annak, hogy itt mekkora a probléma, és akkor sokkal radikálisabban kell majd a növekedést korlátozni,
átalakítani azt, hogy milyen épületekben lakunk, mivel termeljük meg az élelmiszerünket, ki mennyit mozog a világban, hova. Tehát, hogy ott olyan drámai változások lesznek, amit hogyha elkezdtünk volna korábban, amikor még nem voltunk tudatában, akkor ez nem okozott volna ekkora nagy átalakulást, vagy ekkora drámai változást. Ez egy kicsit olyan, mint amikor az ember egészsége, ha még kicsit romlott meg, akkor kicsit kell visszajönni belőle, ha nagyon-nagyon elromlott az ember egészsége, akkor sokkal drámai beavatkozásra van szükség. Ebben a köztes időben ön szerint milyen megoldáshoz fog folyamodni a világ? Szerintem sűrűsödnek azok a drámai folyamatok, amelyek meggyőzik az emberiség többségét, hogy itt bizony történik valami, ami soha nem történt korábban. Ezek konkrétan milyen drámai folyamatokat jelenthetnek? Mondok egy példát, hogyha mondjuk Kanada jelentős része, nagyon-nagyon nagy része ég. Tehát ilyet soha nem láttunk korábban, hogy egész Ausztrália ég majdnem, egész Kanada ég majdnem. És sok ilyet lehetne mondani az elmúlt évekből, azt szerintem a közvélemény nagyobbik részét világszerte afelé tereli, hogy átálljon abból a beállítódásból, ami egy ilyen klímatagadó, vagy ilyen struc politikát folytató hozzáállás, megközelítés egy olyan alapállásba, ahol ezt a politika fókuszába tolja tulajdonképpen, és rákényszeríti a politikusokat, hogy most aztán már tényleg csináljanak valamit. Én abból a szempontból vagyok optimista, hogy szerintem ezekben az évtizedekben élünk most, hogy az emberiség tudatára ébred, elkésve, de még nem teljesen menthetetlenül elkésve. Ezzel azért vitatkoznék, mármint azt, hogy mondjuk egy kanadai erdőtűz, az mondjuk a kínaiakra hatást gyakorol. Szerintem azért mindig inkább azok a dolgok befolyásolják az embereket ilyen irányba, amelyek velük történnek. Tehát megnézik a televízióba és szörnyűködnek, de azért az életükön ez nem fog változtatni. Én nem is abban reménykedek, hogy a kanadai erdőtűz fogja a kínaiakat. A kanadai erdőtűz éppen elég, ha a kanadaiakat ráébreszti erre. Ami a kínaiakat egyébként ráébresztette, az az volt, hogy hát nem lehetett lélegezni a nagyvárosaikban. Tehát akkor volt egy drámai váltás, amikor kiderült, hogy hát nem lehet kimenni az utcára, mert olyan a légminőség Pekingben, Sankhájban, és léptek is. Tehát akkor az ottani vezetések drámaian megváltoztatták a közlekedést, kitelepítették a szénerőműveket a városokból, és ma sokkal jobb a kínai városoknak a levegő minősége, mint korábban. Tehát helyben történnek olyan dolgok, amelyek a helyi közösségeket oda tolják, hogy rászorítsák a politikusaikat, hogy cselekedjenek. Ez a sok lokális megoldás, globális megoldásá ki tudja nőni magát? Minden egyes ilyen alkalommal az emberek tudatábra ébrednek egy újabb problémának, a közlekedés, az erdőgazdálkodás, az acél és a vasbeton, ez még nem nagyon került a homlokterébe, túl sokat beszélünk arról, hogy elektromos autóközlekedés, meg hogy mivel fűtsük az épületeinket, de ez benne van a mai diskurzusban, tehát bárki, aki figyeli a mai, rengeteget beszélünk ma már erről, és ez 10-15 évvel ezelőtt nem volt így. Bár mondjuk a kínai változás az nem a legjobb példa, mert az tulajdonképpen létező technológiák voltak, a nyugat már azokat alkalmazta, Kína ugye sokáig nem alkalmazta, meg spórolta, és amikor már tűrhetetlenné vált a helyzet, akkor tulajdonképpen levette a polcról azokat a kész megoldásokat, amit itt Európában már évtizedek óta alkalmaztak. Majd továbbfejlesztette, mert ma az a helyzet Kínában, hogy korlátozottan adnak ki fosszilis rendszámot. Ha benzines autója van az embernek, abból nincs végtelen számot. Tehát nem az, hogy Magyarországon, hogy így újabb és újabb és újabb benzines autót lehet beállítani a sorba, nem kap rendszámot, mert limitálva van a benzines rendszám. Ha elektromos autót vesz, abból korlátlanul vehet, benzinesből nem. És egy csomó ilyen intézkedést hozott a kínai kormányzat, meg a regionális kínai vezetések, amivel ma sokkal gyorsabban történik az elektromos autók felé az átmenet Kínában, mint történik egyébként a világ többi részén. Csak ugye időközben a szén felhasználása is nő Kínában, tehát az elektromos áramot, amit az elektromos autók felhasználnak, azokat pedig elég jelentős százalékban. Sajnos ez így van, és ez nagyon nem jó, ezt nem így kéne csinálni. Igen. Az ön egyik cikkéből idézek, amikor azt mondja, hogy megy a kapkodás mindenhol, hogy most akkor elektrifikáljunk, azaz villamosítsunk, vagy hidrogén gazdagság legyen, vagy zöld üzemanyaggal hajtsuk meg a hagyományos belső égésű motorokat, egyáltalán, hogy minek az infrastruktúráját építsük ki hatalmas ráfordítással.
Most jelen pillanatban párhuzamosan futnak olyan projektek, autógyártótól függően, hogy ki mire teszi le a voksát, hidrogén, autóról is hallani, elektromos autók, ugye most azok tűnnek nyerőnek, de mindegyikhez, ahhoz, hogy használni lehessen, ki kell építeni egy országos, meg nemzetközi hálózatot. Tehát, hogyha veszek egy hidrogénes autót, de nincs hol megtankolni, akkor azzal nem sokra megyek, vagy ha nincs töltő az elektromos autóhoz, nincs kiépítve a hálózat, és nem tudom éjszaka tölteni, akkor ugyancsak nem tudom használni. Tehát itt azért óriási költség kiépíteni a töltőhálózatát. Ezt ön kapkodásnak véli a világ szempontjából itt a cikkében? Igen, hát ezek létező technológiák, tehát ezeket 100 éve ismerik, a hidrogént 500 éve ismerik, az elektromosságot is ugye most már 200 évnél is régebben, sőt ugye voltak is, az első akkumulátort 1859-ben szerkesztették, tehát ezeknek azért megvoltak az előzményei, elvileg el lehetne dönteni, hogy melyik a gazdaságos. De nem dönti el senki, hanem rábízza az autógyárak, hogy mindegyik találja ki, hogy mibe fejleszt, miközben a töltőhálózatot nem az autógyárak fogják létrehozni, hanem azt a kormányoknak kell. Én ezt nem kapkodásnak vagy egy problémának érzem, hanem én ezt magának a megoldásnak érzem. Azért mondom ezt, mert a közgazdaságtannak van egy olyan irányzata, ráadásul egy magyar származású közgazdász, Kádor Miklós, aki ezen a legtöbbet dolgozott, amelyik azt mondja, hogy a technológiai fejlődés, a termelékenységi fejlődés gyorsabb, hogyha egyébként van kereslet valamire. Tehát ha nincs kereslet egy technológiára, akkor ez nem nagyon fog elterjedni, nem nagyon fog fejlődni. Ezek a technológiák, amelyekről beszélünk, ezek kifejletlen technológiák, még az elektromos autó akkumulátor technológia is azért egy ilyen közepes fejlettségi szinten van, de a hidrogén technológia az kifejezetten egy kifejletlen technológia. Ha nincs kereslet, ha nincs elég skála a világban, nincs elég felhasználó, akkor ez nem is fog fejlődni. Ahhoz, hogy ezek a technológiák fejlődhessenek, ehhez szükség van arra. Én egyáltalán nem tartom azt problémának, hogy 3-4-5 különböző utat próbáljunk, aztán majd így el fog dőlni, hogy melyik az, ami a tényleges, fenntarthatóbb technológia lesz. Ennél sokkal rosszabb lenne, ha egyiket sem indítanánk el. Szintén önnél olvastam, hogy a világ jelenleg meglévő összes villamos energiatároló kapacitása összeadva csak 17 percnyi működést tenne lehetővé? Így van, igen. Hogy lehetne így áthidalni az éjszakát, vagy mondjuk a ködös, felhős, szélcsendes időszakokat? Hogyan tennénk el energiát nyárról térre? Sehogy. Tehát ettől fényévekre vagyunk, tehát ez a kapacitás, pedig azért ugye elég régóta gyártunk akkumulátorokat, ez semmire nem elég, és gondoljunk bele, hogy közben ugye nő az energiafelhasználás, és ha elektrifikálni szeretnénk, akkor meg még azaz villamosítani? Nagyobb, igen, azaz villamosítani, akkor még nagyobb kapacitásokat kell kiépíteni, gyakorlatilag nem fogjuk utolérni magunkat. És még egy példát mondanék arra, hogy a villamosítás hol nem működőképes, például a repülés az jelen pillanatban elképzelhetetlen akkumulátorokkal. Egyszerűen nem tudna egy akkumulátoros repülőgép felszállni. Pedig a szennyezésnek alapvető egysége például a repülőgép, ugye? Hát az egy fontos és jelentős tétel, amit nem lehet villamosítani egyelőre, fényévekre vagyunk attól. És ezért fontos az, hogy ezt az egész zöld átmenetet, ezt a nem növekedés kontextusába helyezzük, mert valóban az van, hogy ugye jelenleg túl nagy az energiaszükségletünk, és ha még nő is, akkor tényleg az van, amit András mondta, hogy soha nem fogjuk utolérni magunkat. Ezért kell leállítani, és a leállítás az azt is jelenti, hogy az összes fölösleges szükségletet ki kell venni a rendszerből. Kivilágítani fölöslegesen városokat. Tehát azok a reklámok, amelyek, ugye valaki mondjuk lát fölülről egy város, tel is tele van reklámtáblákkal. Arra semmi szükség nincsen, hogy éjszaka, amikor amúgy alszik a város, ott égjenek ezek a neonlámpák, ezeket simán ki kell kapcsolni. Vagy ha mondjuk vesszük, hogy a tankméretű autókkal közlekedjünk a belvárosban, annak semmi szükség nincsen, tehát hogy az autók méretének a csökkentése, de számos ilyen példát lehet hozni, tehát hogy a keresletet kell levinni ahhoz, hogy a kínálat, az energiakínálat, az elektrifikációs energiakínálat utol tudja érni, és mindenképpen a növekedést, mert hogyha még egy autót beállítunk, meg még egy autót, meg még egy ember megszületik, és az is autót akar, akkor nyilvánvalóan nem fogjuk utolérni. Én mondjuk leginkább az ember önmérséklését tartom ebben a legrizikósabb tényezőnek, amire ön azt
azt mondta a beszélgetés első részében, hogy ez nem így van. Én azt mondom, ezek rendszer problémák. Tehát az, hogy tankméretű autók vannak az útjainkon, ott nem arra kell appellálni, hogy az emberek ne akarjanak tankméretű autót. Ha beszélgetek egy ilyen autó tulajdonossával, mindig azt mondja, hogy neki azért kell nagyobb autó, mert a másiknak is nagyobb van, ezért nekem is nagyobb kell, és még nagyobb kell. Nem, itt szabályozás van. Állami szintű, önkormányzati szintű, uniós szintű, tehát egész egyszerűen bizonyos dolgokat meg kell tiltani, ahogy egyébként az állandóan történik is. Tehát, hogy az nem véletlen, hogy mit tudom én, marihuánát nem lehet árulni, csomó minden tilt a világban az állam. Viszont épp talán egy hete olvastam, hogy a városi terepjárók eladásai meghaladták az összes többi személyautóét első ízben. Úgyhogy azért nem abba az irányba halad a világ. Tehát nem az emberek belátásában bízva kellene olyan szabályokat, korlátokat bevezetni, amelyek a fogyasztást abba az irányba terelik, magyarul visszafogják, és hát ennek minden következményével együtt. Hogy egy új mesdjét nyissak, önök szerint az Európai Unió el tudja dönteni, hogy merre kellene haladni? Ha egyszer azt olvassuk, hogy Németországban például szénbányákat bővítenek a szélerőművek helyén, vagy nagyban vitatéma a nukleáris erőművek kérdése, ráadásul csak arról van szó, hogy a kibocsátást és a környezeti problémákat kiszervezik a fejlődő országokba, miközben elvileg zöldülünk, de csak odébb tudjuk a problémát néhány határral odébbra. Itt azért nagyon komoly energiahatékonysági javulások voltak. Bizonyos országokban gyakorlatilag ma már az áramszükséglet nagyobbik részét fenntartható forrásokból fedezik, tehát azért az Európai Unió elég jelentősen lépett előre a fenntarthatóság felé, de hát szoktuk állandóan kritizálni, messze nem elég, amit csinálnak, az országok között óriási különbség van, tehát vannak élenjáró országok, Dánia például, meg vannak katasztrofálisan lemaradt országok is, és hát ugye mondjuk abban sincs egyetértés, hogy a nukleáris energiát mennyire használjuk, mert ugye van olyan ország, Franciaország, amelyik 80%-ban erre alapoz, meg van olyan ország, Ausztria, ami nem csak, hogy saját nukleáris erőművet nem működtet, de még atom áramot sem hajlandó importálni, tehát itt 100%-os nézeteltérések vannak a tagállamok között. Ezt hogy lehet összegerebézni, összefésülni? Hát ez gyakorlatilag az Euratom megalapítása óta nem sikerül, az meg az 50-es években volt, tehát hogy már sok-sok évtizede sehogy, tehát ezt nem fogjuk tudni összegerebézni. Egy bizonyos része ennek a stratégiának nemzeti szinten valósul meg, bár csak ne így lenne, de egy jelentős része ugye azért ez a Fit for 55, meg a közös európai energetika és zöld átmenet politika, az azért a világ összehasonlításban a legjobb. Annak ellenére mondom, hogy lehet kritizálni, és messze vagyunk a teljes fenntarthatóságtól, de semmelyik másik kontinens vagy nagy régió ilyet még nem csinált, mint mi. Igen, csak hát ugyanakkor jelenleg az erőforrások nagy része az Európán kívül van, tehát ami ehhez szükséges, azok a nyersanyagok, azoknak a 95%-a az a kontinensen kívülről származik. Amivel azt mondja, hogy kiszolgáltatott helyzetben vagyunk. Így van. Tehát ez tulajdonképpen egy függőséget teremt, nyilván azoktól az országoktól, amelyek ezekkel az ásványkincsekkel rendelkeznek, és hát ez ugyanolyan geopolitikai kockázat, mint az olajtól való függés. Talán még súlyosabb, mert ezeknek a koncentrációja, tehát ez még kevesebb országban vannak ezek. Az atomenergia esetén is az a helyzet, hogy akik atomenergiával akarják megoldani az energetikájukat, azok nem számolnak azzal, hogy Franciaország a legjobb példa, Franciaországnak nincsen saját atomja, ott mindent importál gyakorlatilag. És az ember megnéz, hogy milyen országokból lehet mondjuk nukleáris fűtőelemeket importálni, hát ezek közül gyakorlatilag Ausztrália kivételével egytől egyig instabil autoriter rendszerek ezek. Tehát ez a típusú kitettség, tehát semmilyen formában nem más az olaj, gáz, fosszilis kitettség Oroszországból, mint mondjuk afrikai instabil országokból, vagy a sztánokból importálni urániumot adott esetben. Tehát, hogy az atom nem megoldás, arról nem is beszélve, hogy még egy stabil országban el tudom képzelni az atomenergiát, de hát a világ legnagyobb része nem stabil. Tehát egy 400 milliósra növekvő polgárháborús Nigériában
perifériában, ha valaki azt gondolja, hogy atomerőművel akarja megoldani a fenntarthatóságot, az nézze meg a zaporozsjai erőműnek az esetét, ahol alá van aknázva, és 2 hadsereg ott lövöldöz az erőmű mellett. Az önök álláspontja szerint hol tart ma a világ, amin értem a politikát, a gazdaságot, a társadalmat, a veszély valódi mértékének a felismerésében? Nem tudom pontosan megmondani, hogy mikortól, de itt talán az utolsó 1-2 évben szerintem egyre több emberben tudatosul az, hogy itt nagyon nagy a baj, és most már szerintem a politikusokhoz is kezd ez az üzenet eljutni. És ami pedig a tudományt illeti, a tudomány hol tart ma a veszély mértékének, valóságos természetének, nem is annyira a felismerésében, mint inkább a meghatározásában? Óriási különbség van a természettudományok és a társadalomtudományok között. Én nagyon irigylem az András területét, mert azt gondolom, hogy a klímatudomány, a biológia, a fizika, ezek sokkal-sokkal előrébb vannak ezeknek a problémáknak a felismerésébe, de a társadalomtudományok, és ezen belül is a legfontosabb a közgazdaságtan, ami a gazdasági rendszerünket működteti, az olyan szinten ignorálja ezt az egész problémát, hogy gyakorlatilag egy periféria ezzel foglalkozni a közgazdaságtudományon belül. Milyennek az oka? Nyilván nem a felismerés hiánya. Mondjuk az energetikai cégek bizonyítottan pénzt fektettek abba, hogy a klímatagadás erősödjön, vagy pénzt fektettek abba, hogy mondjuk a dohányzás és a rák összefüggései ne táródjanak fel, és gondoljunk bele, milyen érdekek vannak a közgazdaságtudománynál, ami konkrétan a profitról szól, meg a jövedelmekről szól. Szóval, hogy ezt az egész tudományágat gyakorlatilag elképesztően leuralják üzleti érdekek, és még pár évvel ezelőtt Nobel-díjakat adtak közgazdászoknak, akik bebizonyították, hogy ez az egész klímaváltozás, ez egy marginális probléma. Tehát, hogy itt tartunk gyakorlatilag. Szerintem írtózatosan le van maradva a közgazdaságtudomány. 1-től 5-ig skálán ennek az egész átmenetnek, egyáltalán fenntartható fejlődés realitásának milyen osztályzatot adna? Hát én jelenleg 1-est akkor. 1-es? Igen. Az nagyon pessimisztikus. Igen. Nem éli túl az emberi civilizáció? Ez azt jelenti? Szerintem 3 dolog az, ami egyáltalán nem tudott változni. A pénzügyi rendszer, a gazdasági rendszer és a politikai rendszer, ezek mind növekedésorientáltak. Ez a legnagyobb probléma. Ha ezt el tudnánk engedni, akkor az 1-esről változtatnám mondjuk egy 2-es alára a véleményem. Ott sem nagyon megengedő. Nem, de ha nem tudjuk elengedni ezt a növekedést, akkor végünk van. Én egy 2-est adnék, mert én azt gondolom, hogy az fog történni, hogy ilyen drámai összeomlások lesznek, sajnos a legszegényebb térségeibe a világnak, sajnos a legszegényebb csoportjaiba a nemzeteknek, és ez rá fogja döbbenteni az emberiséget arra, hogy azért változtatni kell, de ehhez valami irdatlanul nagy hétköznapi drámáknak kell lennie. Beszállítói láncok összeomlása, írtózatos mértékű migráció délről észak felé, ebből adódóan etnikai konfliktusok, háborúk, vízhiány, élelmiszerhiány, ezeket átéli az emberiség, és mondjuk képesek vagyunk arra, hogy ennek egy ilyen tudományosabb magyarázatát adjuk, és ne pedig az etnicizálás legyen a fő, akkor azt hiszem, hogy ez nem a teljes emberiség fog megsemmisülni, de potenciálisan 100 milliókban mérhető az áldozatok száma. Hát igen, de ez már akkor az összeomlás forgatókönyvet, ez tulajdonképpen nem hangzik túl jól. Hát enyhén szólva nem hangzik túl jól. Amit Zoltán mondott, az tulajdonképpen egy összeomlás. Én nem kerülném el ezt a szót. Szerintem ma azt kell mondjuk, konkrétan mondanunk kell az embereknek, hogy összeomlás az alternatíva. A növekedés az összeomlás, tehát szerintem nem szabad félnünk kimondani ezt a szót. Én nem félek egyébként, de ugye az a kérdés, hogy ugye említetted, hogy majd belátja tudományosan az emberiség, hogy ennek milyen okai vannak, és nem a másikra fog haragudni. Na hát ennek én nem látom reális esélyét. Hát pont nem úgy működik a világ, hogy ne egymásra haragudjanak a nemzetek, és egymást kiáltsák ki bűnbaknak. Hogyha elég sokat teszünk azért, hogy ne így legyen, akkor meg lehet magyarázni az embereknek, hogy nem azért él rosszabbul, mert egy más bőrszínű vagy más etnikumú ember oda jött és elveszi az erőforrásait, hanem azért, mert mindannyian részesei vagyunk ennek a problémának. Ezek összefogást igénylő problémák, és az a korunk általános problémája, hogy az együttműködés, az összefogás nem működik. Tehát szinte az összes problémánk 80%-a abból adódik, hogy mindenki azt gondolja, hogy ugyan mit változtat, ha én is oda rakom magam és teszek. Ha elmegyek szavazni, egy vagyok
10 millióból minek menjek el szavazni. Szerintem az egyéni aktivizmust kellene, a többiekkel való együttműködést kellene irtózatosan hangsúlyoznunk. Hát de a történelem során erre nem sok példa adódott, tehát itt mindig, amikor szűkösek voltak az erőforrások, vagy elfogytak, akkor az emberek mindig egymásnak estek, és... De rengeteg példa is van. De egy fejlődő rendszerről beszélsz, tehát ez azért előre ment ez a rendszer, egyre jobb technológiák voltak, egyre kényelmesebb életet teremtettek az embereknek, akkor meg tudtak békélni vele, de most ugye az ellenkező irányba megyünk, tehát most szűkülnek a lehetőségek, le kell mondanunk dolgokról. Nem, az acemogluák pont azt mondják, hogy nem, tehát hogy minden egyes technológiai váltás az első körben rontotta az embereknek az életminőségét, és csak akkor kezdte el javítani, amikor egyébként megfelelően kontrollálták. Tehát megépíted a hajót, és rabszolgákat visznek Afrikából Amerikába. 8 millió embernek sokkal rosszabb lett. Aztán betiltottuk a rabszolgaságot. Tehát, és hozza ezeket a példákat, hogy kontrollálnunk kell a technológiát. Tehát egész egyszerűen az van, hogy előrébb fut a technológia, mint a társadalmi tudatosság. És az a kulcsmozzanat, hogy a társadalmak tudják-e kontrollálni a technológiát, vagy kicsúszik az ellenőrzésük? Igen, bár most amiről beszélünk, az nem egy technológiai fejlődés, az tulajdonképpen egy valamilyen irányított visszafejlődés lenne, vagy csökkenés. Szerintem úgy lehet meggyőzni a gazdagokat a nem növekedés szükségességéről, hogy bemutatod nekik, hogy de az ő jóléte fog csökkenni, csak a jólétet azt nem abban méred, hogy mennyit fogyaszt, és azt gondolom, hogy az emberek egyébként nem is arra vágynak, hogy minél nagyobb autójuk legyen, hanem olyan dolgokra vágynak, tehát a pszichológia tudománya azt mondja, hogy ilyen dolgokra vágynak, mint biztonság, megbecsülés, szeretet, elismerés, ilyesmi. Ha ilyeneket tudsz neki adni, akkor nem lesz szüksége még nagyobb autóra, meg még nagyobb autóra. Valójában ma nem boldogok az emberek, tehát hogy olyan szinten van depresszió, stressz a világban, olyan szinten van szerhasználat, hogy látjuk, hogy ettől a mostani rendszertől nem boldogok az emberek. Senki nem akar Budáról Pestre átjöve naponta 1 órát egy dugóban ülni, majd hazafelé még egyet, ha azt tudod neki mondani, hogy ehhez képest jobb társadalmat tudsz mondani, tisztább városokat. Én szerintem ezt nem egy visszafejlődésként kell elénekelni, megzenésíteni, hanem kifejezetten azt kell mutatni az embereknek, hogy ettől jobb lesz az életük. Jó, hát köszönöm szépen önöknek a nézetütköztetést, meg ezt az értelmes vitát, bár csak ilyen tónusban történne az élet meg annyi területén a nézetek egyeztetése. Köszönöm szépen még egyszer. Aki egyetért velem és szívesen veszi az ilyen típusú beszélgetéseket, adott esetben akár vitákat is, kérem támogassa műsorkészítésünket, vagy úgy, hogy itt a YouTube-on a képernyő alatt kissé jobbra található köszönet gombra kattint, vagy úgy, hogy a patreon.com/Friderikus Podcast oldalon rendszeresen fordít valamennyit a munkavégzésünk támogatására, bár a képernyő alatt a műsorleírás után egyéb támogatási lehetőségek közül is lehet választani. Köszönjük előre is, meg utólag is. De még nem búcsúzom, mondok még valamit rögtön azután, hogy támogatóink nem több mint 15 másodpercben most bejelentkeznek. A műsor és a gyomor egészségének támogatója a Salvus Gyógyvíz. A hosszú, egészséges élet támogatója a Szent-Györgyi Albert C-vitamin. Az egyedi lakberendezési ötletek otthona a kare24.hu. A jövő hét itt nálunk a Friderikus Podcasten az ismétlések hete lesz. Kedden, szerdán és csütörtökön újra felteszünk jó néhányat korábbi televíziós tevékenységem munkadarabjai közül. Mellesleg már fent van a YouTube-on, de a Facebookon is nem kevesebb, mint 199 ilyen archív műsor vagy műsor részlet. Például aki politikai közéleti témákra vágyik, annak ajánlom figyelmébe a legutóbb ide felkerült 3 különböző interjúnkat is, Bruck András íróval, publicistával, aki az Orbán rendszert elemezte 7, 8 és 9 évvel ezelőtt, és akár csak egy jövőbe látó, a részletkérdések tekintetében is mindent előre látott. De aki szórakoztató műsorokat vágyna nézni, annak ott van már 10-15 átveréses állinterjúnk, ezekben hírességek lettek áldozatai álriportereinknek, de akár a gyerekszáj kis főszereplő is képesek kellemes perceket szerezni, vagy aki az én mozim emberi történeteire kíváncsi,
az is megtalálja például Bűnhődés címmel a legutóbb feltett történetet egy fiatal katonaszökevényről, aki egy szakító szerelmes levél nyomán teszi tönkre majdnem az egész életét. Ezen kívül is oldalunkon 14-15 Én mozim történet már látható, és még mennyi minden. Mindezeket a youtube.com-on a Friderikus Podcast oldalának 4. vízszintes sorában a legegyszerűbb megtalálni. Mára ennyi volt találkozásunk, de 2 hét múlva csütörtök este 8 órakor, ahogy 2 hetente csütörtök esténként 8 órakor mindig újra premierrel jelentkezünk.